JZ motoros BMW-ben, egy kis driftelés, az kimaradt ott az elején. A BMW ellen, vagy a BMW Merci ellen. Azaz, Bernát Attila elől őt követi Bence. Most viszont Matti megy vele jó az érintési zónában, Bence egy picit lemarad. Hűha, Bence ott nagyon szélesre vette ezt az ívet, úgyhogy még tovább le fog itt szerintem haladni nagyon szépen ráautózott az érintési pontra, és a második érintési pontra is nagyon szépen ráautózott Bence. Hát nem tudom. Valahogy Bernát Attilának ez a megindítás követődik. Szóval ezt az utolsó érintését, ezt már egy kicsit szebben vett, mert itt a 76 fél és elég hatalmas a távolság, de elengedték a bírók. Teljesen más hangja van annak a soros japán hatosnak, meg annak a jó V8-as. Húha, és már iszonyat távolság alakult ki a két pilóta között így a kör végére. És nem lehet mondani, hogy Bernát Attila nem autó.